Elődeink nálunk sokkal jobban ismerték a természetes gyógymódokat, és nem a gyógyszertárba futottak, ha valamilyen problémájuk, betegségük volt, hanem először a gyógynövényeket próbálták ki. Napjainkban mind többen fordulnak ezekhez a módszerekhez, és igyekeznek mind többet megtudni a természet patikájáról, és azt használni a mindennapokban. A múlt pénteken rendezett előadássorozat hasznos tudnivalókat kínált mindazoknak, akik szeretnének bízni a természet gyógyító erejében. Elsőként Gál Imre beszélt a Gyergyói vidék gyógynövényvilágáról. Egyszerű módszerrel lehet kivonni az értékes részt, szerzve kell tenni. És amikor a szerz körülbelül másfél hét után megzöldül, akkor azután lehet kenni a karunkot, a lábunkot, a derekunkot, mert sokszor bizony ott is szokott fájni, és oda is nagyon jó bekenőnek számít a vadgesztenye kivonat, szerzve kivonat. Gál Imre számos gyógynövényt ismertetett a Salamon Ernő Gimnázium dísztermében összegyűlteknek, akik kortól függetlenül kíváncsian hallgatták, mit mesél az aloe veráról, a fehér ürömről, a vérre hulló fecskefűről, vagy éppen a bojtorjánról, amelynek ismertebb neve a bogáncs. Ez szintén egy értékes dolog, de nem a bogáncsa, hanem a gyökere. Gyökerét ki kell venni, és szerzve ki kell vonni, és itt is ugyanaz a helyzet, hogy egy bizonyos idő múlva megzöldül a szerz, és azután nagyon jó, például vizelethajtó, májserkentő, jobban működik a máj, bőrbetegségekben is lehet használni, és hajhullás esetén is. Flórián Tünde a halassági Csibi biotermék vállalkozás képviseletében tartott előadást Gyógynövények az egészségvédelmében címmel, és többek között hasznos tanácsokat adott, hogyan szedjük a gyógynövényeket. Figyeljünk oda, hogy honnan szedjük. Nehogy vegyszerezett, szennyezett helyből szedjük. Itt még mindig vannak tiszta helyek, ahonnan be tudjuk gyűjteni, de például a zsúlónál figyeljünk, mert sok pityóka földön megterem a zsúló, és nagyon sok földet vegyszereznek. Tehát onnan nem ajánlatos, hogy... Az előadó felhívta a figyelmet arra, hogy mindenképp ne tegyük az ollóval levágott gyógynövényeket műanyag szatyrokba, hanem tároljuk papírtasakban vagy vászonzsákban, hiszen így sokáig eláll. Emellett teakészítési tanácsokkal is ellátta a jelenlévőket, kihangsúlyozva, hogy a gyógynövényekből főzött teját soha ne ízesítsük cukorral, hanem adjunk hozzá citromot vagy mézet. Teakészítésnél fontos, hogy jól készítsük, tehát a leveleket, a virágokat mindig forrázzuk, tehát amikor forró a víz, akkor beletesszük a teafüvet, körülbelül 1 liter vízhez kell egy jó csipetnyi teafű, akkor rögtön levesszük és lefögjük. És azt 10-15 percig hagyjuk, utána leszűrjük és kortyolva megisszuk. Az előadás sorozat keretében Kastal Klára pedig hogyan erősítjük immunrendszerünket, hogyan készülünk a hidegebb időkre témakörben tartott tájékoztatót. A belépés ingyenes, a rendezvényt a Communitas Alapítvány támogatta.